Sziasztok! Maradt még egy pár gránátalmánk, gyönyörű szép nagy növények. Mondanék a gránátalmákról egy pár szót, mert fölmerült rá igény, mert egy vevőnknél megszáradt a levele a gránátalmának abban a nagy hőségben, amikor elvitte. Ezek csak mutatom, hogy ugyanazok a gránátalmák, gyönyörű szépek, tehát azért nem betegek, egyáltalán nem azért száradtak meg, és nem is azért, mert itt sárga a leveleinek a vége, ez tápanyaghiány, mint hogy látszik, hogy ilyen zöldek az erek. Tehát maga a növény olyanból a szempontból egészséges, hogy nem beteg, csak tápanyaghiányos. Ilyenkor többet kell tápozni, nitrogén, vas kell neki, tehát keserű só, meg pétisót lehet neki adni a növényeknek, abban van nitrogén, meg vas. Mivel hogy sokkal több víz kell a növénynek, a cserépből kimosódik jobban a víz, meg a növény is többet szív föl, ilyenkor fölszív, hogy napi 10 litert már el tudja párologtatni, vagy akár 20-at is. Szintén többet párologtat, hamarabb kimosódik a tápanyag a cserépből, úgyhogy ilyenkor sajnos előfordul, ezeknek már az lenne jó, ezeknek a növényeknek, ha már földbe lennének, alatta egy zsák, fél zsák marhatrágyával, és akkor kapnának elég tápanyagot, meg a vizet is könnyebben tartja a föld, mint egy ilyen cserép. Úgyhogy ha kérdezik, hogy el lehet-e ilyen melegbe ültetni, igen, el lehet, csak bőségesen kell locsolni. Tehát nyilván, ha mi életbe tudunk tartani egy növényt így a cserépbe, akkor szabad földbe, ha kiültet van, sokkal könnyebb életbe tartani. Mi 2-3-szor meglocsoljuk ebbe a hőségbe, és gyönyörűen élnek a növények. De viszont, ha valakinek megszáradt az ága a növénynek, akkor se kell megijedni, nyugodtan vissza kell vágni a vékony ágakat, mint látszik ez is, mikor ki lett ásva ez a növény, így vissza lettek vágva a vastag ágak szépen azért, hogy kevesebb felületen párologtasson. Hát a növények úgy működnek, csak pár ilyen szakmai tanácsot hagy adjak, mert már rég volt fönt ilyen videó. Mikor ezt termelik ezeket Olaszországban, vagy bárhol, vagy Spanyolországban, vagy akár Magyarországon is teljesen mindegy, ezeket szabadföldbe termelik, mert sokkal gyorsabb úgy megtermelni, mint cserépbe. És ezt mielőtt el akarják adni így konténeresként, egy évvel előtte alávágnak egy ilyen ekével, ami kifordítja a földből, olyankor nyilván minden növénynek sérül a gyökere, amikor kiszedik a földből. Tehát a gyökerét vissza van vágva. Ebben nem hal bele a növény, de viszont olyankor az ágait, a lombját szintén vissza kell vágni, hiszen kisebb gyökérrel kevesebb tápanyagot, meg kevesebb vizet tud fölvenni a növény, tehát kisebb lombot is tud eltartani. Tehát ugyanakkor a lombot nem tud eltartani kisebb gyökérrel. Tehát ilyenkor így visszafűrészelik ezt a nagy vastag ágakat. Ezt mikor kitermelték ezt egy évvel ezelőtt ezt a növényeket, valószínűleg nem idén, hanem tavaly tavasszal, akkor visszavágták, és ezeket az ágakat, amiket itt láttok rajta, azóta hozta. Itt is látszik a visszavágás, ezek mindig vissza lettek fűrészelve. Itt is látszik. Úgyhogy ha valakinek megszáradtak itt a növények, mert sokkot kapott ebbe a melegbe, nem kell megijedni, ezt a vékony ágakat nyugodtan vissza lehet vágni, idáig a vastag ágig, ahol vissza volt vágva, itt látszik, hogy vissza volt vágva, idáig vágjátok vissza, tehát az elágazástól itt az előző visszavágás, az elágazástól egy 10 centire vágjátok vissza. És ezzel megmentitek a növényt, úgyhogy az nagyon-nagyon strapabíró növények, a gránátalmák is, olajfák is. Ezt az olajfát is, ha megnézitek, ezt úgy csinálták, hogy itt le lett fűrészelve egy magaság, így csinálnak belőle bonszájt, és utána kezd el ott növekedni, alulról elágazni. És utána egy 2-3 év alatt kialakul egy korona, vagy akár egy olyan elágazó pomponost is, azt is egy 2-3 év alatt utána kialakítanak belőle ilyen pomponokat. De annyit még utána várni kell a visszavágás után. A gránátalmánál ennyit nem kell várni, itt 1 évet elég, és utána el tudják adni, addigra már átszőtte a gyökere a cserepeket. Úgyhogy ezt tudom elmondani a növényről, tehát ez is, hogy itt ilyen sárga, ez nem beteg, tápanyaghiányos. Hát az is betegség, végülis hiánybetegségnek mondhatjuk, de nem gomba, nem baktérium, nem levéltető, hanem csak annyi, hogy kellene neki egy kis keserűső, egy kis nitrogén. Mi is meg fogjuk most őket tápozni, de ezeket már napokon belül el fogják vinni, mert ennyi maradt a 75 darabból. Nyilván a legkisebbek maradtak meg azok, amiken nincs gyümölcs, vagy már lepotyogott róla. Úgyhogy ezek vannak még ez 54.500-as méretből. És ebből a méretből valószínűleg nem is lesz. Kicsit kisebbek lesznek, már mint olyan értelemben kisebb, nem magasságra, hanem a törzs vastagság lesz kisebb. Olyanok lesznek ilyen 30-40 ezer forint körül. Talán olyanok fognak érkezni, majd meglátjuk, hogy sikerül-e szereznünk. Úgyhogy ezt akartam nektek, úgy általánosságban ez minden növényre lehet azt a szabályt használni.
ilyen fásszárúakra, de a gránátalma az különösen strapabíró, úgyhogy ezt abszolút lehet metszeni, nem kell megijedni, hogy megszáradt, semmi problémája nem lesz.